Hello, szia, szevasztok! Köszönöm, hogy ismét itt vagytok velem. Innen közvetítem Ryan üdvözletét is felétek. Ő is nagyon köszönő, hogy ilyen sokan nyomon követitek a csapatát, a csapatunkat, a Wrexhamet. Ryan nem győz hálálkodni, és hogy miért? Hát nagyon egyszerű. Arról van szó, hogy a Wrexham, legyünk őszinték, nem volt meghatározó csapat a League One-ban, azonban amióta átvettem az irányítást, azóta szányra kapott a csapat, repülünk az égen, mint az üstökösök, és törünk fel a Championship felé, mert ez most már bizony ki kell mondjuk, hogy realitás és reális cél a klubnak. Megyünk tovább a mai részben, meg fogjuk most gyorsan nézni, hogy milyen mérkőzések várnak ránk, és lehet, hogy ránézünk a góllövő listára, mert azt még eddig nem néztünk, és én jó magam is kíváncsi vagyok, hogy hogyan is állunk. Utóbbival kezdem, és milyen jó ránézni. Oda nézzetek, srácok! A csapatunkból Huerta 18 fellépésből 11-szer eredményes volt, és ezzel az 5. Fontos ezt hozzátenni, hogy ő igazából még csak most jött hozzánk. Így van, hiszen a télen igazoltuk. Úgyhogy 5 gólt szerintem le tud még faragni szezon végéig. Milyen jó is lenne, hogyha lenne egy gólkirályunk is, ha meg a bajnoki cím is nálunk landolna. Már februárt írunk, és amint itt látjátok, februárban pontosan 5 mérkőzésünk lesz. Lesz egy hazai League One-os találkozónk, lesz egy FA kupa, azért az igen érdekes, hiszen ott is szeretnék maradandót alkotni már így az első szezonban. Aztán egy idegenbeli, aztán egy újabb hazai League One-os meccs, és a végére VSM Trophy. Nem tudom, hogy azzal mit fogunk kezdeni, az a Barnsley ellen lesz. Ezt az 5-öt mindenféleképp megnézzük, és lehet, hogy még egy 6-at is, attól függ, hogy melyiket fogom teljes egészében lejátszani, és melyeket legenerálni. Az első mai meccsünk a 20. helyezett Stockport ellen lesz, oda-haza. Azt hiszem, hogy ez nem az a mérkőzés, amire ti vártatok, meg igazából én se. Ezt most gyorsan megnézzük, hogy alakul, ha legenerálom. Itt a mérkőzés elején egyelőre kiegyenlítettnek tűnik a találkozó, sőt, talán mintha a vendégeknél egy picit többet lenne a labda. De most szereztük meg a zsugát, és egy támadást vezetünk ott a bal oldalon. Ha nézzük, jön a beadás, jön egy fejes, de felszabadítanak a védők. A végeredmény pedig 3-1 lett, megvan az újabb 3 pont, tartjuk a lépést ott az elején, ez nagyon fontos. A második találkozónkat viszont tuti, hogy lejátszom, hiszen egy FA kupa összecsapás, szeretnénk tovább lépni, ez már a 4. kör, az ellenfél pedig a Charlton, ismét oda-haza játszunk. Minden jegy elkelt, ez látható itt a felvezetőben is. Remélem ti is kényelembe helyeztétek magatokat, hogy úgy élvezhessétek a találkozót. Nem mondom, hogy ez a vágyam, meg hogy ezt szeretném. De kupa meccsen még nem volt 11-es párbajunk. Számotokra biztos nagyon izgalmas lenne, hát számomra kevésbé. Ott egy jó passz, és akkor Antuña bent van a védők mögött, és Antuñával ezt el fogjuk zuzzantani a hosszúba. Mekkorát védett a kapus, Ramseyhez pattant a labda. Jaj, de rossz labdakezelés, hogy sajnálom, hogy kiment. Mi eltünk bedobással. Reyes, Sánchez, akinek születésnapja van, a hangos bemondó most köszöntötte, ha esetleg ti nem hallottátok volna, bár abszolút lényegtelen számunkra, de hogy is minden szurkolónkra oda kell figyelni. Rodríguez, Antuña. Nagyon nehezen tudjuk feltörni ezt a reteszt egyelőre. Antuña belevezeti az előtte lévő Charlton játékosba, és végig érzem, hogy a vendégek csak is erre készültek, hogy tudnak minket megkontrázni. Sánchez azonban ezt a paszt leleste, Reyes, gyerünk bátyja, induljunk meg. Sánchez kiteszi ide oldalra a másik Sáncheznek, amelyet egy felpassz. Quaison egyelőre rohadtul nem váltja be a hozzá fűzött reményeket. Egy igen gyengusz csatárnak tűnik. Megfontolom, hogy lecserélem. Meg is léptem, a fiatal Hall érkezett helyette.
Reméljük ő lesz a mi faltörő kosunk. Meg is szerezzük a labdát. Micsoda szóvicceket tudok. Megértem azt is, ha valaki otthon csapkodja a homlokát, hogy milyen szar volt. Na gyerünk! Meg kell lennie a továbbjutásnak. Így is van. Hé, Spori! Nehogy már az nem volt falt, bátyja. Ezt láttátok? De konkrétan a földet tette egyenlővé Huertát. Most kellett támadnunk. Gyerünk, Fall. Gyerünk, menjél fiam. Nem ő a legélesebb kés a fiókban nálunk, de hát most ez van. Az új igazolásunk tényleg nagyon gyengusz. Most fogja ide betenni Fallnak, Fall pedig befordul, és eltekeri. Mannion leért oda a rövidbe. Nagyon azt érzem az ellenfélen, hogy próbálják hosszabbításig játszani ezt a meccset, és ne adj Isten, a 11-esekben bíznak. Én viszont nem szeretném odáig elhúzni ezt a dolgot. McLean. Már a 80. percnél járunk. Túl sok minden nem történt a második félidőben. És egy rossz keresztpassz. Van szerencséjük, mit ne mondjak. Kiemelték itt a vonal mellett. Nem férünk a labdához, srácok. Ez nyilván az én bizonyítványom, hogy egyszerűen nem tudjuk elvenni a labdát, és most talán meg tudunk indulni. De nincs kinek adni. Most ott... nagyon rossz passz volt. 0-0 a vége. Hosszabbítás fog következni. Tudom, hogy ti azért szurkoltatok. Megyünk akkor tovább a 2x15 perccel, és nem tudtam lehozni Reyest, mert nincs a padon megfelelő védőnk, de ezek szerint tudja folytatni, és ennek örülök. Igazi harcos. Antunya. És Fall visszakaphatja. Vissza is kapja, de hát milyen lassú szegény. Haverom, mi van veled? Valami lassítót ittál? Vagy... És megvan a cselló. És Fallhoz kerül a labda. Na tekerjük el vele. És mellé. Figyeljünk most oda, mert mindjárt lefújja a Spori, meg is teszi. Vége a hosszabbítás első félidejének. Maradt 15 percünk, hogy dűlőre vigyük. Vagy a végén ott lesznek a büntetők. Félek attól, hogy a Charlton megint el fogja dugni a labdát, és nem nagyon fogunk hozzáférni. Eldugják a labdát, ez is egyfajta harcmodor, értem én a Cheesy-ót, csak hát ez nem túl látványos. Na most viszont bajba lehetünk. Folyamatos késésbe vagyunk, és egyszerűen nem érünk oda a labdásra, és most megint bajba lehetünk, Köszönjük szépen a kapusunknak. Jött egy szöglet, ez már a 122. perc, úgyhogy ezt ha levédekezzük, akkor szerintem lefújja a Spori, és jöhetnek a büntetők. Így is van. Hát ezt el akartam kerülni, nektek valószínűleg ez igen látványos, meg izgalmas lesz. Izgalmat nekem is fog majd szolgáltatni, de nézzük, hogy ki jut tovább 11-esekkel. Megvannak a rugóink, nálunk Antunya kezd. Na nézzük, Antunya. Kinézzük vele a jobb oldalt. Oda is tekerjük. Esélytelen volt a kapus. Gyerünk, Acevedo, te leszel az, aki megfogja az első labdát, és így is van! Na gyerünk! Huerta. Ugyancsak a kapu jobb oldalát célozza meg. Nagyon betette. Gyerünk, Acevedo. Fogd meg a másodikat is. Így is van, kiüti. És akkor Sánchez. Nehogy azt mondjátok, hogy unalmas, most megnézzük a bal oldalt. Megvan, 3-0. És most ha ezt megfogja Acevedo, ha ezt most megfogja a kapusunk, akkor vége. Eddig is nagyon-nagyon jól muzsikált kapus. Gyerünk, bátyja. Ugyanoda fogja rugni. Ez bent van. Na gyerünk, Alvarado. Ezt be kell, hogy süssük. Megint a jobb oldalt néztem ki magamnak. És ott is van. És ezzel megvan a továbbjutás. Ami nem ment a rendes játékidőben, és nem ment a hosszabbításban, azt itt a végén büntetőkből megoldottuk.
Kapuba találtunk, nem is egyszer. A következő ellenfelünk ugyancsak egy League One-os összecsapáson a Northampton csapata lesz. Idegenben fogjuk lejátszani ezt a mérkőzésünket, de mivel ők a 21-ek, ezt újra generálni fogom. Megszereztük a labdát a hazaiaktól, itt az 5. percben, és a bal oldalunk, most már a középpályánk egyre jobban közelít az ellenfél kapujához, de úgy látom, hogy les volt. Na, és egy hazai akció, amit sikerült megállítanunk, és talán egy kontrából el tudunk futni. Én letettem volna ide bal oldalra. Sajnos elveszítettük a labdát. Annak ellenére, hogy igen kiegyenlített meccset mutat a statisztika, a vége 0-3 lett. Reyes Alvarado, és kirúgta a harmadikat. Huerta, így van, bátyja, gyűjtöges csak a gólokat. A szezon hátralévő részének szerintem legfontosabb mérkőzése következik. Hazai pályán fogadjuk a Huddersfield csapatát, a legnagyobb riválisunkat, és itt most kötelező a győzelem, mert valószínűleg ez dönthet arról, hogy kinek a nyakába kerül majd a szezon végén a bajnoki arany. Az igen, a Huddersfield 32 meccsen 50 gólt rugott, hogy kössük fel a gatyát. Kicsit nedves a talaj, csak hogy ez is nehezítse a dolgunkat. Bízom a fiatal fiúban, mert remélem, hogy előbb-utóbb kinyílik nála a gólzsák. Mi lenne, ha ez a mai meccsen történne? Ha most bajba kerültünk ott hátul, valaki lépjen már oda, valaki lépjen oda! Az első helyzet nem a miénk. Nem kell izgulni, gyerekek, nem kell izgulni, gyerekek. Nem minden ezen múlik. Ezt a meccset azért jó volna behúzni hazai pályán, már csak magunk miatt is, a közönség miatt is, Ryan miatt is, és ott elindul a jobb oldalunk, az nem volt les, mert saját térfelről indul. Antunya nagyon rosszul vette át. Antunya megcsinálja a cselt, és azt még tovább lehetett volna. Bryson, és lőjük el vele. Szöglet lesz. McLean. És azt el tudjuk bombázni kapásból. Megint óriási védés, Maxwell. Az egy nagy hiba. És Quaison megveri 1-1-ben a védőjét. Végre valami a bátyjától. És tegyük el ide a rövidbe. Maxwell. Rég volt egy mérkőzésen, de nem tudunk élni vele. És egy fejes, de az a baj, hogy ezt a védő fejelte. Alvarado. Visszafordul, jól teszi. Beinduló ember. Fú, de sűrű itt a Huddersfield. Vissza is kellett fordulnom. És ezzel megunja a játékvezető, hogy nem támadunk, ezért lefújta az első játékrészt. 0-0 a félidő, de nekünk voltak nagyobb lehetőségeink. Meg kell, hogy találjunk. Meg lesznek ugyanúgy a sanszok a második játékrészben is. Egy gólt remélem, hogy tudunk szerezni. A második félidőt mi kezdjük, és lekaptam Quaisont. Malin érkezett helyette, hát ha a rutin, meg az évek segítenek, de nem kapkodnak. Nem kapkodnak, mi viszont megszerezzük a labdát itt a félpályán. És akkor Malin. Malin megint bebújik a védők mögé. De nagyon lassú szegény. Nagyon lassú szegény. Azért még én elövöm vele, és kiüti. Maxwell kiüti Huerta, és Huerta hova lövi? Így sincs a labda. Hú, de rossz lövés volt. Középen ott indul, megint Malin, és Malin elő, és mekkora a vezető gól a 66-ban. Végre, hogy betalálunk. Mindent is kihagytunk eddig. És micsoda csere. Malin. Igaz, hogy egy zseniális labdát kapott, a védők lemaradtak róla. És jobb a helyzet kihasználása, mint Quaisonnak. Ez eddig nagyon meleg volt. Éltem attól, hogy a rengeteg kihagyott helyzet meg fogja magát bosszulni, mert egyszer csak majd a Huddersfield elszalad, és ne adj Isten, betalál a kapunkba. Sánchez, Huerta, nagyon jó, és most Huertának megvan. És Huertának megvan, az meg egy csúnya kassa. Eldurrant az agya a Huddersfield játékosának. Reméljük Huerta nem sérül meg, ott pedig villan a sárga. Huerta megtolta a labdát, és csúnya utána rugás, lehetett volna más színű is. Maradjunk annyiban. Most viszont már ne kapkodjunk. Rodriguez. Most játsszuk mi azt, amit eddig a Huddersfield. Tartsuk meg a labdát. Tartsuk meg a labdát, mert ha nálunk van, nagy baj nem lehet. És Malin elveszíti. Na gyerekek, akkor megvan a feladat. Az utolsó perc is elkezdődött. Ne engedjük át a térfelünkre az ellenfelet. Ne engedjük át a térfelünkre, és meg is van. 1-0-ra behúztuk ezt az igazi rangadót, és nagyon remélem, hogy ez tényleg arról fog dönteni, hogy ki nyeri a bajnokságot, mert a feljutás az valószínűleg meg lesz mind a két csapatnak.
Megyünk, mert ha minden igaz és jól számolom, ma még lesz egy meccsünk, amit le fogok játszani valamilyen módon. A végén akkor megnézzük, hogy hova repített minket ez a győzelem itt a rangadón. Barnsley ellen fogunk mérkőzést játszani, BSM Trophy, tudjátok, hogy ezzel mi a menet, nem is húzom az időtöket, menjünk. Az óriási fölényünket győzelemre tudtuk váltani, 2-1-re megvan az a mérkőzés is. Sokszor elmondtam már, majd valamikor egyszer ránézünk erre a sorozatra, de ez szerintem annyira nem lényeges most a szezonunkat illetően. Ami sokkal lényegesebb, az most fog következni, mert összegzek, és megnézzük a tabellát. Pörzsölöm a tenyeremet, srácok, oda nézzetek, oda nézzetek. Oké, hogy még csak a második helyen vagyunk jelen pillanatban, de 2 meccsel kevesebbet játszottunk, mint a Huddersfield, és 1 ponttal le vagyunk maradva, ami azt jelenti, hogyha csak 1 meccset nyerünk abból az elmaradt 2-ből, már akkor is megelőzzük őket, és ott vagyunk az első helyen. Nagyon-nagyon közelítünk a végjátékhoz, mármint a bajnokság végjátékához. Rettentő izgalmas lesz szerintem a vége, főleg abból a szempontból, hogy ezt az óriási versenyfutást ki fogja megnyerni. Én bízom benne, hogy mi leszünk azok, ezért dolgozom folyamatosan. Megköszönöm, hogy velem tartotok, megköszönöm, hogy ilyen kitartóak vagytok. Innen fogunk tovább menni, mert most zárom ezt a részt. Kérem, aki még nem tette meg, iratkozzon fel a csatornára. Aki pedig elsőként szeretné értesítést a legújabb videókról, az nyomjon egy csengő ikont. Rettentő hálás vagyok, srácok, nem sokára tényleg meg lesz az 1000 feliratkozó, ezért ti tettétek a legtöbbet. Jó, minimálisan én is valamennyit, hiszen olyan tartalmakat kell gyártani, amit néztek is. Innen fogunk most akkor tovább menni, nem sokára találkozunk. Addig is mindenkinek szép napot, szép estét, csokoládé, vanília. Szevasztok!